5 szauna bűn, amit mindenki elkövet egyszer. Remélhetőleg te csak egyszer. Az első bűn, ékszerek a szaunában. A fém pillanatok alatt felforrósodik, ezért belépés előtt mindent vegyél le. Második bűn, vizes testtel beülni. Ha vizes a bőröd, sokkal nehezebben kezdesz el rendesen izzadni. A szabály egyszerű, zuhanyozz le, aztán töröld magad teljesen szárazra. Harmadik bűn. Képzeld el, hogy a múlt hét... A szauna csendes műfaj. Méregteleníteni és kikapcsolni nem lehet mások élő podcastját hallgatva. Negyedik bűn, izzadtan zuhanyzás nélkül belemenni a merülőmedencébe. A hideg víztől hirtelen összehúzódnak a pórusok és kinyomódnak a salakanyagok. Nem is akarok belegondolni, mi lenne, ha mindenki itt mosná le magát, szóval előbb mindig a zuhany. Ötödik bűn, törölköző nélkül beülni. Mindig teríts magad alá valamit, sőt a lábad alá is tegyél törölközőt, és ha jót akarsz, felejtsd el a műszálas fürdőruhát, mert ilyen magas hőfokon káros anyagokat bocsát ki. Szóval ékszer le, bent csend, száraz bőr, merülés előtt mindig zuhany, a padra pedig törölköző és a lábad alá is. Téged mi borít ki szaunázás közben? Írd meg nekünk kommentben!